reakció Videón videó kívül újra sikerült a megcsinálni ezt, Darkman Games. Még mindig kicsi a kép, ugye és ezt, nekem is kicsi és volt a most, kép, most mivel nem tudom nincs mivel mekkora. játszanom, az online szinteket fogjuk kipróbálni, a legjobban kedvelt Dehogy, amúgy, oldalakat. igen, tehát hogy nekem Legjobb is csak egy idő után vált be. oldalakat. Legalábbis, ja, remélem, mert hogy ez a mérettség, én magam átszarok. Odaadom az zene nevét. Oké. És itt. Érdekes amúgy a zenéje. Kicsi gyors. Igen, a szín megváltozott alul, aki nagyon figyelmes, az észrevette. Ó, újabb reklám következik. Ezt a reklámot annyira utálom, de legalább rövid. Őszintén szólom, nekem megvan ez a pókeres app, nem valódi pénzre játszó, tényleg teljesen fair játék. És lehet, hogy arról is lesz videó. De még tudni, azt a büdös. Jó, szóval még nem. Majd az is lesz, de egyelőre a Geometry Dash-ből akarok minél többet Azért elkészíteni. kell más is. De nem csak ezt is. Ez a legnagyobb jó indulattal mondom, viszont a haverommal. Nem szólalok meg. Az Andris. Mondom, nagyon nyomtad a zenét. Dögölj már meg. Mondta sok ember, hogy vegyem lejjebb, mert nem hallani semmit. Most meg, hogyha az lesz a baj, hogy nem hallotok zenét, csak azt, ahogy pofázok, akkor fog agybajt kapni tőletek. Köztük én is mondtam, hogy túl hangos a zene amúgy. Minek? Valami easy peasy akarok nézni. Ez az easy peasy, ez annyira elterjedt, mondjuk én nem zavar, de hogy... Nekem a nagyon easy peasy szintek kellenek. De minden második mondata ez azért már, az már gáz. Cavern of Illuminate. Erre kíváncsi vagyok, meg gondolom Ocean Illuminate. of Dreams, az engem érdekelne. Ja, hogy itt ja igen, ne felejtettem letölteni. Jó Isten! Amúgy én is most nézem meg először, hogy ez egy... De királyárok. Nagyon jó kis pálya pedig. Láttátok? Feel like a ninja. Biztos. Pedig csak nyomogattam össze-vissza a gombokat. Mindegy, mintha nagyon sok gomb lenne. Látjátok, már megint kezdek összezavarodni. Nézem, mennyi időm van még. Jó, van még 5 percem. Az Álmok utcán jön, ennek nagyon hogyha megfigyelitek, látni lehet, hogy mennyi volt az idő, amikor ezt így csinálta. Az egész nagyon szép egyébként szerintem. Na, hát ez szép, csak hát olyan... Igen, majd egyébként lesznek vlog videóim is, csak egyelőre ezzel akarok befutni. Majd természetesen lesznek vlog videók, remények. Most mondod, ez a Geometry Dash, hogy csak ezzel játszik, ezt nem tanácsolnám, mert hogy egy idő után unalmas lesz, de hogy... Egyébként tényleg easy peasy. De hogy... Egyébként nekem nagyon... Értitek, hogy... mégse úgy csak ezzel, mert unalmas lesz, de hogy sok más játékról is játszhatom még. Ugye a kedveltebb játékokat, azokat még ki lehet deríteni, de akkor is. Nekem mondtam, hogy ha lesz az 1000 feliratkozó, akkor elsírja magát, és annyira szeretném látni sírni, szóval... Igen, beígértem egyébként. Beígérek most így nagyjából mostanra, kicsit későbbre. Majd egy gameplayt hugommal, tesóval, nyomunk egy Minecraftot. Minecraftot? Az úgy jó, hogy teledumálom a videót.
Még egy reklám magadra, ebből meg még 3 perc van vissza. Tehát én ott akarod jönni a reklám. Ja. Most jön a megint elkalmazva, szóval igen, ezen feliratkozó, hogy Ez a zene, ez olyan, mint de az lesz én gyerekek. horrorfilmekben vagyunk. Ugye én is Ez most tapasztalom magatok, már nem annyira vagyok. hogy legyen legalább 10 feliratkozó is. Ez most már inkább az ilyen... Egy gépen is, Jó. ne aggódjatok, megkaptok mindent, amit akartok. Ez amúgy elvileg Persze egy én is rage fogtam game tenni, kell, hogy legyen. de még nem lepettem meg. Ezért lehet könnyen meghalni. Ezen csak nem De úgy látjuk, hogy Andrist ez van idegelik ki. Ebben a második felében viszont már túl hangos a zene. Tehát nem, én azt mondom, nem a zene a lényeg. Mindegy. Megnézem. Van még egy 2 percem. És 2 perc múlva egy a videóban, tehát hogy Nézzek. Toll! én mindig egy Ez ilyen, jó. egy órára beállítom, aztán Az a neve, hogy toll, akkor csak jó lehet. Gyönyörű a hang. Nagyon tetszik. Egyelőre tényleg nagyon könnyű. Még nem láttuk a köcsög reklámoktól, nem látom, hogy hol tartok. Ó, jó az a nagyon. Oké. Jó van te. Úgy még mindig nem köszönte meg azt, hogy megmutattam neki a Rec alkalmazást. Veteris, Go, Szellemház, Echo. Na, hát... Na, 30 másodperc, akkor pillanat és be vagyok. Ezzel még csinálok egy attemptet, többet nem vagyok hajlandó. Na hát akkor amúgy most már inkább a gameplayeket meg... Jó, úgy tűnik vége. Most már inkább gameplayeket meg vlog videókat. Nem. Szóval inkább gameplayeket meg vlog videókat. Ó, 200 feliratkozó. Jó, tehát hogy inkább gameplayek és vlog videók azok, amik majd érdekelnek. 7:55 van, ha bárki megnézni, 31%-on a telefonom. Na, sziasztok, 2017-ben kezdtem, és remélem tetszeni fognak a videóim. Nézd meg egy kis ízelítőt. Ez itt 26 perce jött ki, és egy megtekintés az enyém. Ez pedig egy napja és 15 megtekintésnél jár, na az már valami. Na akkor azt mondom, sziasztok, és iratkozzatok fel rám is, és rá is.